Szép reggelt mindenkinek, ez itt a Nyíregyházi BTV reggeli adása, jó reggelt Nyíregyháza. December 1-e az AIDS világnapja, nagy klasszikus adatok, idén 2,5 millió ember fertőzött meg a HIV vírus, így számunk eléri a 33 milliót, amit már mi tudunk. Egy héttel ezelőtt bővebben ecseteltük és megnéztük, hogy a környék, a régió hogyan áll, hogyan néz ki egész fertőzöttség területén, másrészt a szűrővizsgálatok általában felderítenek-e újabb HIV vírussal fertőzött embereket, de hát nyilván ez egy nagy kérdés, hogy milyen nagyságrendben és hogyan terjed majd a HIV vírus, és mikor lesz valaki AIDS-es. Az érdekes számok közé tartozik még az is, mely szerint 10 millió AIDS-es lesz 2 év múlva Ázsiában. Elképesztő számok. Az Együtt Egymásért Kelet-Magyarországon Egyesület elnöke, Stankóczy László, vendégünk, jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Beszéljünk azokról az akciókról, rendezvényekről, dolgokról, bármiről, ami az egyelőre számunkra úgy tűnik picit háttérbe szorított, vagy most már elmúlt a nagy kétségbeesés az AIDS és a HIV fertőzés kapcsán. Szóval ezzel a nappal kapcsolatban mostanában fölhívja ismét a figyelmet arra, hogy mi az, amire nagyon kell figyelni. Így van, én úgy érzem, hogy egész jól fogta meg ezt a kérdést, hiszen ez az AIDS világnapja nálunk is arról szól, hogy mintha elbagatelizálnánk ennek a komolyságát. Ha visszaemlékszünk mondjuk a 80-as évek vége, 90-es évek elejé AIDS felvilágosító kampányokra, én szerintem a nézők is megerősítenek abban, hogy mintha ezek elhaltak volna, egy kicsit nem elég hatékonyak, és a hatékonyságra próbáljuk most rá irányítani a figyelmet. Éppen ez a célja a mai napnak is, és ezért választottuk helyszínéül a Nyíregyházi Egészségügyi Főiskolát, ahol várunk mindenkit nagy szeretettel ma reggel fél 10-től minden egyes programunkra, amit úgy próbáltunk összeállítani, hogy nem csak a sablon szokásos felvilágosító előadásokból álljon, hanem picit lazábbra, kicsit kötetlenebbre véve ezt a hangulatot majd, ami a helyzet komolyságát mégiscsak jellemzi, felvilágosító filmmel, előadással, kérdőívezéssel és a helyszínen elvégezhető gyors HIV-teszttel várunk mindenkit, aminek az eredménye 3-4 percen belül ki is derülhet. A fiatalok körében nyilván picivel már jobban jelen van a probléma, hiszen én magam is azt gondolom, hogy legalább 16-17 esztendeje folyamatosan látom, hallom az információt, és nyilván a fiatalok, akiknek a szexuális szokása vagy aktivitása erőteljesebb, mint az idősebbeké, másként reagálnak és figyelnek ezekre a kérdésekre. Na de mi van azzal a korosztállyal, vagy 30-as, 40-es korosztállyal, akik úgy gondolják, hogy ők már soha nem fognak megfertőződni. Ők már, de mégis veszélyeztetnek. Egy picit azért visszakérdeznék, hogy ön az elmúlt egy évben emlékszik arra, hogy vajon milyen felvilágosító kampány volt Magyarországon? Nem, semmire. Erről beszéltem az előbb. Igen, de magára a problémára emlékszem. Tehát magát a problémát tudom azt, hogy honnan, milyen módon. Így van, és mi gondolom az emlékei a kampány nyilván maga nem a 10 évvel ezelőtti információin alapulhat. Lehet még a 15 évvel ezelőtt. Ez is igaz. Akkor először találkoztam az infóval. Tehát arra szeretnék ezzel utalni, hogy a mostani tizenévesek halvány fogalmuk nincs szerintem arról, hogy pontosan miről is szól az AIDS. Annyit tudnak, hogy ez egy betegség, valahogyan el lehet kapni, ebben meg lehet halni, gyógyítani valószínűleg nem lehet, és kész. Múlt héten volt a média foglalkozott vele egy rövid film, amiben szintén erre kérdeztek rá, és megdöbbentő volt számomra is az, hogy mennyire nincsenek tisztában a mai fiatalok azzal a veszéllyel, amivel a mostani éles stílusuk, hogyha párosul, mert ugye most, hogyha arra gondolunk, hogy jön a szilveszter, a karácsony és az évadzáró bulik, és egy akár alkoholos állapotban megtörtént felelőtlen testi kapcsolatban kifejlődő nagy happening lesz az év végén, akkor januárban vajon fognak-e arra emlékezni, hogy mi történt velük egy átbulizott éjszaka után. Tehát itt kezdődnek a problémák, és ugye abban az állapotukban nem fognak arra gondolni, hogy most pedig azonnal rohanunk óvszert vásárolni, vagy valakitől kérni, hiszen az óvszer még mindig az AIDS-szel szemben egy életmentő eszköz, mert ugye ez még mindig gyógyíthatatlan betegség. És tegyük hozzá, nem csak az AIDS-szel szemben, hanem minden nemi úton terjedő, így van, minden nemi úton terjedő betegség. Az abszolút védekezés lehetőség. Így van. A 40-es korosztály és a fölöttiek pedig ne nyugodjanak meg, hogy őket ez nem érinti, hiszen ők is bármikor kerülhetnek olyan helyzetben, hogy egy meggondolatlan kapcsolatalakításakor nem fognak esetleg megfertőzni. Tehát mindenki veszélyben van. Igen, és valóban belegondolva az iménti mondatomban megdöbbentem én is,
hogy tényleg a dolog logikája az diktálja, hogy azok a 15-16-17 évesek, akik most lépnek a szexualitás útjára, számukra újra ugyanazt el kell mondani, amit ezelőtt 10-15 évvel nekünk, 20 évvel nekünk kell Mi mondani. egyesületünk pont ezt vállalta fel ebben az évben, egy új programot dolgoztunk ki, még az év tavaszán indítottuk el kifejezetten középiskolások és felsőfokú oktatásban résztvevők számára. Kipróbáltuk ezt a programot, hogy milyen hatékonysággal, milyen hatékonysággal működik, és milyen visszajelzéseket fogunk kapni a pedagógusoktól és a programban résztvevőktől. Én örülök annak, hogy nagyon kedvező ez a visszajelzés. Ennek köszönhetően ezt a programot éppen ezért fogjuk ma délután Bakta Lóránt házán, a Gyermekvédelmi Központban folytatni. És ez megerősített bennünket abban, hogy igenis szükség van a továbbra is a középiskolások körében terjeszteni a felvilágosítást, hogy milyen fontos ennek az AIDS-nek a veszélye és hogyan tudnak védekezni ellene. A másik probléma pedig az, hogy valahogyan meg kell győzni az embereket arról, hogy mint hogy elmennek egy orvoshoz, amikor fáj a torka, vagy elmegy az orvoshoz, amikor úgy érzi, hogy nem lát jól, ugyanúgy el kellene menni negyedévente legalább egyszer egy HIV szűrésre, amivel persze természetesen más betegségeket is kiszűrhetnek. Így van, épp azt akartam kérdezni, hogy nem praktikus egyébként az AIDS elleni világnap kapcsán és az AIDS szűréssel kapcsolatban esetleg kiterjeszteni minden egyébre, meg egyfajta ilyen klasszikus általános szexuális felvilágosítást is tartani mellé a 16 éveseknek, ha már van egy ilyen nap. Így van. Ez így van. Mi természetesen nem csak